Ezt a tűzoltóautót kapta ajándékba a Vásárosnaményi Tűzoltóság, bár használt jármű, mindössze 78 ezer kilométert mentek vele eddig, így az állapota még újszerű. Ezzel hatékonyabban dolgozhatnak majd a helyi tűzoltók. A felszerelésünket tekintve van ugye egy állandó gépjárműnk, amivel vonulunk, és mikor itt voltak a svájci barátaink, akkor meglátták azt a visszaállító autónkat, ami helyett ezt mi kaptuk. Ugye ez egy eredeti IFA gyártmány volt, és akkor elcsodálkoztak, hogy még NDK termék van errefelé, és akkor döntöttek úgy, hogy ahelyett szeretnék ezt nekünk adományozni. Az ajándékautó víztartálya nagyobb, és maga a jármű is gyorsabb, mint az eddig használt itt Vásárosnaményban. Korábban az egyik svájci klub tagjai látogattak a térségbe, akik a vendégszeretetet hálálták meg a tűzoltóautóval. Tudjuk, hogy Magyarország nem olyan gazdag, mint Svájc, ezért is gyűjtöttük össze közösen a klub tagjaival azt az összeget, amiből megvettük és ide szállítottuk ezt a tűzoltóautót. A Vásárosnaményi Önkormányzati Tűzoltóságnál jelenleg 15-en, három műszakban folyamatosan dolgoznak.